Na, valósi gyorsulási vár. Itt vannak a bikák. Szarok én a bikáidra, minket tegyük. Milyen szép felhős az ége! Várjál, figyelj! Na! Várjatok! Én vagyok egy kopa, hagyjam! Kapura vigyázz! Vízirajda, öcsém! Vízirajda! Hajtás-e? Ne! Ne! Jaj, jaj! Vízirajda! Szabad! Szabad, fiam! Szabad, fiam! Vízirajda! Nem vagyunk parasztok! Nem vagyunk! Vízirajda! Egyik a megszólítod! Fordulj már meg! Mi van vele? Jogi! Hát behullottam meg, fordulj! Menj, menj! Szabad! Fiam! Szabad! Na gyertek! Jó!